Vajon mi történik egy gyermekkel, akinek életét már az első pillanattól vér, száműzetés és árulás kíséri, a sors kovácsolhat belőle hőst vagy szörnyeteget. Caligula eredeti nevén Gaius Julius Caesar Germanicus nem hétköznapi körülmények között látta meg a napvilágot. Ő a híres Germanicus fia volt, akit a római nép szinte istenként tisztelt, és aki már életében a birodalom reménységévé vált. De a dicsőség árnyékában ott ólálkodott a végzet is. Germanicus titokzatos körülmények között halt meg, mérgezésre gyanakodtak, s ezzel megindult az a lavina, amely Caligula egész életét meghatározta. A császári palota folyosói tele voltak suttogással, árulással és mérgezett serlegekkel. Ez volt az a közeg, amelyben a kisfiú felnőtt. Testvérei sorra haltak meg, anyját, Agrippinát pedig száműzték. Ezek a tragédiák nem pusztán családi drámák voltak, hanem nyílt üzenetek: a hatalomért folyó harcban nincs kegyelem. És kiállt a színfalak mögött Tiberius, a császár, akinek hideg számítása nem ismert könyörületet. A kis Caligula gyermek szeme előtt omlott össze minden, ami otthon biztonság, család lehetett volna. Nem maradt más, mint a gyász, a rettegés és az örökké jelenlévő bosszúvágy. De a sors iróniája, hogy éppen ebben a pokolban kovácsolódott ki Caligula karizmája. Az emberek látták benne a mártírok fiát, azt a gyermeket, akitől egyszer majd igazságot remélhetnek. Minden mosoly, minden mozdulat, minden könycsepp egyre csak erősítette a rómaiak szemében a mítoszt: eljön majd az a nap, amikor Germanicus fia bosszút áll a zsarnokokon. Tiberius azonban nem engedte ki a kezéből az irányítást. Caligulát magához rendelte Capri szigetére, ahol a pletykák szerint a császár orgiái, kegyetlen játékai és paranoid félelmei mérgezték a levegőt. A fiúnak látszólag kiváltságos hely jutott, a császár közvetlen közelében élhetett, de valójában ez aranyból kovácsolt börtön volt. A palota falai között Caligula minden nap szemtanúja volt annak, hogyan torzulhat el a hatalom, hogyan veszíthet minden emberi mivoltát egy uralkodó. És miközben a világ azt hitte, hogy csak egy félénk ártatlan ifjú él Capri árnyékában, a valóságban Caligula szívében forrt a neheztelés és a bosszúvágy. Látta apja halálát, testvérei pusztulását, anyja megaláztatását. Látta, hogyan változtatja a hatalom szörnyeteggé Tiberiust. És minden egyes nap, amikor túlélte a császár szeszélyeit, egyre erősebb lett benne a meggyőződés: egyszer eljön az ő ideje. Amikor végül Tiberius meghalt, pletykák szerint vagy mérgezés, vagy egy párna fullasztotta meg Capri sötét szobáiban, Róma utcái újongásban törtek ki. Az emberek virágokat szórtak, a szenátus tapsolt a városban, mindenki fellélegzett. És akkor minden tekintet a fiatal Caligulára szegeződött. Ő lett a megváltó, a remény szimbóluma. De vajon tudhatta-e bárki is akkor, hogy ez a gyermek, akit a nép üdvözítőként ünnepelt, néhány év múlva a történelem egyik legkegyetlenebb zsarnokává változik? Lehetséges-e, hogy egyetlenem ember megjelenése elég legyen ahhoz, hogy egy egész birodalom reménykedni kezdjen, vagy a remény csupán a legszebb állarc, amely mindig egy tragédiát rejt magában? Amikor Tiberius meghalt, Róma úgy ünnepelt, mintha a láncok hullottak volna le a város válláról. Az utcákon örömújongás hallatszott, a fórumokon borral kínálták egymást, és mindenki ugyanazt suttogta: elérkezett a szabadulás pillanata. A császár halálhíre nem gyászt, hanem ünneplést hozott, és ebben a káoszban egyetlen név emelkedett ki: Caligula. A szenátus és a nép egyaránt őt látta a remény új szimbólumának. Germanicus fiát, aki nem csak tragédiák túlélője volt, hanem egyfajta híd is a múlt dicsősége és a jövő ígérete között. A római arisztokrácia azt hitte, hogy a fiatal uralkodó majd békét és rendet hoz, míg a köznép úgy érezte, végre egy olyan császár került a trónra, aki érti a szenvedéseiket. Caligula első hónapjai valóban olyanok voltak, mintha az istenek küldték volna őt. Politikai foglyokat engedett szabadon, akik hosszú évek óta vártak a fényre. A családoktól elkobzott vagyonokat visszaadta jogos tulajdonosaiknak, és ezzel nem csak az igazságot szolgáltatta, hanem szívességet is szerzett magának a római nép szemében. A város levegőjét füstölők illata lengte be, a templomok zsúfolásig teltek hálás tömegekkel, akik áldozatokat mutattak be az új korszak tiszteletére.
De Caligula nem állt meg itt. Anyja és testvérei emlékére nagyszabású szertartásokat rendezett, amelyek során Róma utcái gyászba, majd ünnepbe borultak. Az emberek könnyei és tapsa egybefonódott, mintha az egész város egyszerre akarta volna eltemetni a múlt szenvedéseit és köszönteni az új aranykort. Minden pillanat, minden gesztus azt a benyomást keltette, hogy végre olyan császár ül a trónon, aki nem félelemmel, hanem szeretettel uralkodik. A szenátus tagjai is elégedetten dörzsölték a kezüket. Azt hitték, hogy Caligula ifjúsága és tapasztalatlansága lehetőséget ad nekik arra, hogy bábként irányítsák. A nép pedig virágokat szórt a császár szandája elé, mintha valóban egy új Augustus lépett volna közéjük. Róma ekkor még nem tudta, hogy mindez csak egy színjáték, egy állarc, amely mögött már ott lappangott a sötétség. Az ifjú uralkodó szavai mosolya és nagy lelkűsége mind-mind olyan volt, mint egy gondosan megírt színdarab, amelynek végén a közönség nem tapsolni fog, hanem rettegve menekülni. De abban a pillanatban, amikor Caligula elfoglalta a trónt, senki sem gondolt a közelgő viharra. Az emberek újjongtak, a katonák hűséget esküdtek, a szenátus meghajolt előtte. A remény szikrája fellobbant, és Róma szíve együtt dobogott az új császárral. És vajon mi történik, amikor egy egész birodalom vakon hisz abban, hogy a megváltó elérkezett? Nos, akkor kezdődik el az a tragédia, amelyet a történelem soha nem fog elfelejteni. Vajon mi kell ahhoz, hogy egy szeretett uralkodó néhány hét alatt rémálommá váljon? Egy árulás, egy csata, vagy pusztán egy betegség, amely most lassan felemészti az elmét? Az ősz beköszöntével valami megmagyarázhatatlan történt. Caligula, akit addig a nép megváltóként ünnepelt, hirtelen ágynak esett. A palota folyosóin suttogások terjedtek, vajon mérgezésről van szó, vagy isteni büntetésről, egyesek agylázról beszéltek, mások agyhártyagyulladásról, de akadtak olyanok is, akik biztosak voltak abban, hogy ellenségei próbálták elhallgattatni őt méreg segítségével. Hetekig feküdt Deliumban, a palota csendjét csak a fájdalmas sikolyai törték meg. Az udvaroncok rettegve figyelték a halál és az élet közötti küzdelmet, amely minden nap újabb nyomot hagyott az ifjú császár testén és lelkén. A nép a templomokban imádkozott érte, asszonyok füstölőkkel vonultak az utcákon, gyermekek áldozatokat ajánlottak fel az isteneknek, hogy a szeretett uralkodójuk felépüljön. És egy nap valóban megtörtént a csoda, Caligula felkelt ágyából. De a Róma által ismert fiatal férfi, aki nagy lelkűségéről és mosolyáról volt híres, már soha nem tért vissza. Tekintete üveges lett, mozdulatai bizonytalanok, hangja rekedten csengett, mintha a betegség nem csak a testét, hanem az elméjét is felemésztette volna. Suetonius, a történetíró úgy vélte, hogy ez a betegség volt az a töréspont, amely felszabadította a benne rejlő sötétséget. Cassius Dio szerint viszont a hatalom súlya roppantotta össze. Mások mérgezést emlegettek s voltak, akik egy lassan ható, alattomos kórra gyanakodtak, amely napról napra elvette tőle a józan ítélő képességet. Akármi is volt, az igazság egy dolog biztos, Caligula többé nem az volt, akinek a nép hitte őt. Az udvar légköre is megváltozott. A palota falai között, ahol korábban ünnepi lakomák és vidám beszélgetések zajlottak, most baljós csend honolt. A szolgák félve léptek be a császár termeibe, mert soha nem tudhatták, hogy mosoly vagy harag fogadja-e őket. Az egyszerű gesztusok, egy rossz pillantás, egy félreértett szó elegendőek voltak ahhoz, hogy valaki elveszítse a fejét. És Caligula is megváltozott. Többé nem rejtőzött nagy lelkűség köpenye mögé. Szemeiben ott izzott a kontroll iránti megszállottság, mozdulataiban a bizonytalanság és a kegyetlenség furcsa elegye. A fiúból, akit Róma a szívébe zárt, lassan egy szörnyeteg formálódott. Az emberek még próbáltak kapaszkodni a reménybe. Azt mondták maguknak, talán a betegség mellékhatásai, ezek talán idővel visszatér a régi Caligula. De a palota már nem a rend és a béke helye volt, hanem egy barlang, ahol a vágyak és a félelmek kavargó füstje mindent beborított. És a történet ekkor kezdett igazán sötétté válni. Mert egy uralkodó, akit elragadott a saját démonainak árnyéka, már nem csak önmagára, hanem egy egész birodalomra veszélyt jelentett.
Mi történik, ha a trón lassan nem az állam szívévé, hanem az élvezetek ágyává válik? Vajon meddig élhet túl egy birodalom, ha uralkodója saját szenvedélyeinek rabja lesz? A betegség után Caligula mintha új emberré vált volna. De ez az új ember inkább egy szörnyeteg volt, semmint egy császár. A palota, amelynek a rend és a hatalom jelképeként kellett volna állnia, hirtelen a féktelen vágyak barlangjává alakult. A folyosókat már nem a hadvezérek léptei, hanem a bor mámoros illata és a testek izzadtsága lengte be. Orgia követte az orgiát. A római arisztokrácia legtekintélyesebb tagjait meghívta lakomáira, ahol az aranygyertyatartók fényében a bor patakként folyt, és a zenék mellett a császár pervers kívánságai uralták az estét. Cassius Dio arról írt, hogy Caligula gyakran kényszerítette a szenátorokat és feleségeiket megalázó aktusokra, miközben a pengék csillogása a torkuknál jelezte: engedelmeskedj vagy meghalsz. A férjek könnyek közt nézték végig, amint feleségeiket a császár ölébe vitte. A hatalom legkegyetlenebb üzenete volt: ez nincs senki, akit ne hajlíthatnék térdre. És mindeközben ott volt Drusilla, a szeretett nővér, akit Caligula nem csupán testvérként szeretett. Suetonius rémülten jegyezte fel, hogy a császár vérfertőző kapcsolatban élt vele olyan megszállottsággal, hogy még nővére halála után is együtt akart aludni vele. Templomokat emeltetett tiszteletére, szobrokat állíttatott fel, amelyek előtt minden rómainak meg kellett hajolnia. Az emberek suttogva beszéltek róla, a szenátus tagjai undorodva fordították el fejüket, de senki sem mert szembeszállni vele. A császár kincstára, amelyet Tiberius hagyott rá évtizedekre, elegendő aranyat tartalmazott volna, de Caligula pillanatok alatt eltékozolta. Lakomákat rendezett, ahol ecetben oldott gyöngyöket ivott, hogy bebizonyítsa, képes szó szerint aranyat nyelni. Óriási palotahajót építtetett a Nemitavon, amely márványmedencékkel és lila selyemmel bélelt szobákkal volt díszítve. A hajó fedélzetén orgiák zajlottak, miközben Róma utcáin a szegények egyre inkább éheztek. És a fényűzés nem csak a vagyonban, hanem a halálban is megnyilvánult. Az arany, amelyből palotákat díszítettek, a gladiátorjátékok vérvörös homokján csillogott. A császár élvezettel nézte, hogy embereket mészárolnak le a zsúfolt arénákban. A halál látványa számára nem rémületet, hanem örömöt jelentett. Tacitus feljegyezte, hogy Caligula szadista mosollyal figyelte, amint férfiak, nők és gyerekek egyaránt áldozatául estek a vadállatoknak. És mintha mindez nem lett volna elég, Caligula kedvenc lovát, Incitátust is szenátorrá akarta emelni. Elefántcsontból készült jászlat készítetett neki, nyakába gyöngyöket akasztott, és azt beszélték, hogy ha tehetné, még konzulnak is kinevezni. Ez egyszerre volt gúny és üzenet: a hatalom nálam van, és senki sem tehet ellene semmit. A város népe, amely egykor virágokat szórt elé, most rettegve húzódott meg az árnyékban. Mindenki tudta, Caligula számára már nem léteztek határok. A hatalom, a vágy és a kegyetlenség hármas szövetsége lassan felemésztette nem csak őt, hanem az egész birodalmat. Mondják, hogy a hatalom próbája nem az, amikor megszerzed, hanem amikor minden korlát nélkül használhatod. Vajon mi történik akkor, ha egy uralkodó már semmitől sem fél? Caligula uralma ekkorra teljesen új szakaszába lépett. A nagy lelkű reményt hozó császár képe végleg lehullott, s helyét átvette a félelmetes zsarnok. A kivégzések mindennapossá váltak, gyakran tárgyalás és vádemelés nélkül. Egyetlen gyanús pillantás, egy rosszul időzített szó, vagy akár puszta suttogás is elegendő volt ahhoz, hogy valakit elvezessenek a halálba. Ott volt például Gemellus, az unokatestvér, és egyben örökös társuralkodó, akit Caligula egyetlen szóval kivégeztetett. Vérét a kövekre ontották, testét a Tiberis folyóba dobták, ahol a halak lakmároztak belőle. Az üzenet világos volt, senki sem állhat felette, még a saját családja sem. A gladiátorjátékok, amelyeknek korábban a szórakoztatás és a tradíció adott keretet, vérfürdővé változtak. Tacitus feljegyezte, hogy Caligula szadista örömmel figyelte, amint a homok vérvörösre festődik. Nem csak harcosokat, hanem ártatlanokat is az arénába küldött, férfiakat, nőket, gyerekeket. A nézők, akik egykor szórakozni jártak, most döbbent csendben, figyelték a mészárlást, míg a császár nevetése visszhangzott a fórum márványán.
És mindeközben Caligula egyre inkább istenné akarta magát tenni. Jupiterhez hasonló imádatot követelt templomokat emeltetett saját képére. Aranyszobrok álltak a város központjában, melyek a napfényt visszaverve elvakították az arra járókat. A szenátorokat térdre kényszerítette, hogy lábát csókolják, miközben ő borral részegítve gúnyosan kacagott az arisztokraták arcába. A szenátorok és a nemesség ekkor már nem tisztelettel, hanem rettegéssel fordult felé. A császár szemében mindenki potenciális ellenség volt. A paranoiája odáig fajult, hogy saját gyermekkori barátait is kivégeztette, csak mert úgy vélte árulást szőnek ellene. A palota falaira akasztott holttestek mindenkinek egyértelművé tették. Caligula kegyelme törékenyebb volt, mint a dér egy tavaszi reggelen. És ahogy nőtt a kegyetlenség, úgy nőtt a megalománia is. A császár nem csak hogy Istent játszott, hanem ki is jelentette ő maga az Isten. Úgy viselkedett, mintha a rómaiak nem polgárai, hanem alatvalói volnának egy élő Istennek, aki bármikor dönthet élet és halál felett. A városban egyre erősebben terjedt a rettegés. Az emberek már nem mertek hangosan beszélni a piactereken, mert minden árnyékban kémeket sejtettek. A pletykák, amelyek korábban csak szórakoztatták a rómaiakat, most halálos ítéletet is jelenthettek. Caligula számára ekkor már nem létezett más, csak a hatalom és annak beteges bizonyítása. Egy birodalom, amely egykor a törvények és a rend szimbóluma volt, most egyetlen ember szeszélyének lett a játékszere. És a kérdés egyre égetőbbé vált, meddig bírhatja ki Róma ezt a vérrel és félelemmel írt uralmat, meddig képes tűrni egy birodalom, ha uralkodója már nem császár, hanem egy őrült istennek képzeli magát. Hol van az a határ, ahol a félelem átcsap gyűlöletbe, és a gyűlöletből összeesküvés születik? A palota falai között egyre hangosabban keringtek a suttogások. Szenátorok, praetóriánusok és arisztokraták mind ugyanarra a felismerésre jutottak, Caligula nem kormányoz, hanem rombol. A fényűzés kiürítette a kincstárat, a kivégzések megrendítették a bizalmat, a határtalan kegyetlenség pedig ellenséggé tette még a leghűségesebbeket is. A pretoriánus gárda, amelynek egyetlen feladata a császár védelme volt, immár nem hűséget, hanem rettegést érzett iránta. A katonák, akiknek kardjai Caligula életét védték titokban, azon tanakodtak, mikor fordítsák ellene fegyverüket. A szenátusban a gyűlölet parázsa egyre jobban izzott. Minden megaláztatás, minden kényszerű térdre borulás olaj volt a tűzre. És ott volt Cassius Chaerea, a praetoriánus gárda tribunusa. Egy katona, akit egész életében a becsület vezérelt, de akit Caligula nyilvánosan nőiesnek, gyengének csúfolt. Újra és újra nevetséges jelszavakat adott neki, Vénusznak nevezte, mintha élvezné, hogy megtörheti egy harcos büszkeségét. Chaerea gyűlölete lassan lávává forrt, amely csak a megfelelő pillanatra várt, hogy kitörjön. A palota sötét zugaiban titkos találkozók zajlottak. Szenátorok és katonák, akik eddig ellenségként tekintettek egymásra, most közös ügyben fogtak össze, el kell pusztítani a császárt. Az éleple alatt suttogva szőtték a tervet, kardmarkolatokat szorítva, miközben felesküdtek Caligulának, meg kell halnia. De ez nem volt egyszerű döntés, hiszen a császár nem csak egy ember volt, hanem egy élő isten, akinek hatalma a birodalom minden zugát átszőtte. Az árulás kockázata hatalmas volt, ha lelepleződnek, mindannyian kínhalált halnak. Mégis a gyűlölet és a túlélés ösztöne erősebbnek bizonyult a félelemnél. És miközben Caligula új hódításokról álmodott, Germániáról, háborúkról, amelyek dicsőséget hoznának neki, saját halálának árnyéka már ott kísértett a háta mögött. A színfalak mögött megszületett a végzetes terv, amely hamarosan véres beteljesülést nyer. Amikor egy birodalom falai között minden árnyék árulást rejteget, vajon sejthette-e Caligula, hogy saját nevetése lesz az, ami jelzi a végzet óráját? Január 24. napján egy színházi előadás zajlott a palotában. A császár jókedvű volt, nevetése betöltötte a termeket, miközben udvaroncai kétségbeesett mosollyal próbálták kísérni szeszélyes hangulatát. A szünetben Caligula egy szűk folyosón állt meg, hogy néhány szót váltson kísérőivel. Ekkor a sötétségből árnyak mozdultak. Cassius Chaerea és társai előreléptek.
Kardjaik villantak, s az első szúrás már is megtörte a császár harsány kacaját. Caligula meglepetten kiáltott, de a hangját elnyomta a pengék halálos zaja. Újabb és újabb szúrások érték, 30 döfés, mindegyik egyetlen üzenet volt: a zsarnok ideje lejárt. A mozaikkal kirakott padló hamarosan vörös mintákkal borult be, mintha a mitológiai jelenetek is vérbe mártott ecsettel születtek volna. De a gyilkosok dühét nem csillapította a császár halála. Vérszomjuk a családjára is kiterjedt. Milonia Cessónia, Caligula felesége fejbeütve rogyott össze halála, csupán egy tompa csattanás volt a folyosók sötétjében. Karjában tartott 2 éves kislányukat a falhoz vágták, koponyája szilánkokra tört. A palota, amely egykor orgiák és lakomák helyszíne volt, most a halál sikolyától zengett. Amikor a császár vére elapadt, és a sikolyok elnémultak, a palota csendje félelmetesebbnek hatott, mint bármelyik orgiazajos éjszakája. Az árulás bevégeztetett. Caligula teste ott feküdt a mozaikos köveken, mintha maga az istenek döntöttek volna róla. A szolgák sietve titokban hamvasztották el, nehogy a nép vagy a maradék hívei kultuszt emeljenek köré. Az aranyszobrokat, amelyekkel önmagát istenítette, a szenátus parancsára megsemmisítették. A nevét a feliratokról leverték, szobrait összezúzták, mintha ezzel ki lehetne törölni a történelmet. De a vérfoltok ott maradtak a kövek között, és az emberek emlékezetében is. És ahogy a császár vére végigcsorgott a fórum márványán, a kérdés minden római ajkán ott égett: vajon valóban megszabadultak egy szörnyetektől, vagy csak egy újabb zsarnok lépett elő az árnyékból? El lehet-e törölni a múltat azzal, ha ledöntjük a szobrokat, és lekaparjuk a neveket a kövekről, vagy a történelem árnyai örökre ott kísértenek a márvány repedéseiben? Caligula halála után a szenátus kétségbeesetten próbálta eltörölni minden nyomát. A palotákból eltávolították szobrait, aranyképmásait, beolvasztották nevét, lekaparták a feliratokról. A birodalom úgy tett, mintha a zsarnok soha nem is létezett volna. De Róma népe nem felejtett. A pletykák, a borzongató történetek és a félelem emléke tovább élt az utcákon, a fürdők gőzében, a piacok suttogásában. Drusillával folytatott vérfertőző kapcsolata, az ecetben oldott gyöngyök, a kincstár kiürítése, a gladiátorok mészárlása mind-mind hozzátettek a Caligula legendához. Még évszázadokkal később is költők álmaiban élt tovább Drusilla szépsége, történészek papírra vetették a császár rémtetteit. Suetonius, Tacitus, Cassius Dio mindannyian ecsetvonásokkal árnyalták a képet, hol eltúlozva, hol torzítva, hogy elítéljék a Julius Claudius dinasztiát és dicsőítsék az új Flavius házat. Így vált Caligula egyszerre történelemmé és mítosszá. A valóság és a propaganda összefolyt, a tények és a fikció határai elmosódtak. A legenda élni akart, és élt is évszázadokon át. A császár nevetése ott visszhangzott az elit rémálmaiban, a nép pedig sötét kocsmák sarkaiban suttogta a szörnyetek történeteit. De vajon mennyi volt ebből igaz? Modern tudósok máig vitatkoznak róla, vajon valóban őrült volt, egy lassan pusztító betegség emésztette el az elméjét, vagy csak ügyes politikai konstrukció volt mindez, amelynek célja a puccs igazolása volt. Bármi is legyen az igazság, egy dolog biztos: Caligula neve örökre egyet jelent a zsarnoksággal. És ebben rejlik a történet örök tanulsága. A hatalom, ha fékek nélkül szabadul el, nem épít, hanem pusztít. A zsarnokság, amely kezdetben ígéretekkel és állarcokkal hódít, végül vérben és romokban végződik. Róma falai, a paloták márványai, a kiürült kincstár és a túlélők lelkében sajgó félelem mind arról tanúskodnak, a történelem nem felejt. És minden korszakban újra és újra felbukkan a kérdés, hány modern zsarnok rejti el kegyetlenségét dicsőséges állarc mögé. Caligula története tehát nem csupán a múlt krónikája. Ez egy időtlen tükör, amelyben mindenkor felismerheti önmagát. Mert aki mindent akar, végül mindent elveszít, önmagát is. És most, mikor a történelem legsötétebb árnyai közt barangolunk, Caligula neve ismét előttünk áll. Egy sötét emlékeztető, a zsarnokság sosem vezet másra, csak pusztulásra.